Horga Bence. A zsűri vendége Pár vagyok. A mű címe pedig Ilyen az élet teknőségnél. Remélem majd kiderül nektek is, hogy miért. Az emberboltban léleknek érezted magad, míg mindenki más marha felvágós volt. Érzed, hogy megszületünk, élünk, meghalunk, majd boldogtalanul mindent itt hagyunk, de ugyan már a mennyországra vársz, miközben mennyországot csináltál maradjországból csak magad miatt. 10 millió fanyalgó országa vagyunk, ahol már tínédzserkorban is anya, most mi a szarért nem veszel Spotify prémiumot reggeliznek? De hát mit tegyen, ha ugye a kurva kölke miatt van csőtörés, mert nem tanul. Amúgy a legtöbb teknősnek 5 ujja van. Érzed, hogy közel a vég, bár a rég messze még, idő kell, míg rájössz, hogy ez tév, és benned is van egy kis exhibicionista rév. 10 millió pszichológus országa vagyunk, életmódról beszélünk, hogyan éljünk 47 000-ből, eredetiek akarunk lenni, mint Bagdi Emőke, minden Müller Péteres koppintása, független lennénk, mint Ákos a Telekomtól, de közben csak másrét veszed át, mint Axl Rose kapta Brian Johnsontól. Görög teknős tartanak otthon amúgy a legtöbben. Érzed, hogy 14 éves lányként ebben az időben rohadt rossz döntés volt a térnél kivágott nadrág, de csak így mehetsz be Belhelóra, és ha nem mész be, az olyan világvége, hogy a maják is azt mondják, hogy na jó, hellóka. 10 millió foci edző országa vagyunk, mert le kellett volna passzolni, de mégis elvállaltad. Furcsa, nem? A helyes lesz a rossz döntés, mert jó pap is holtig tanul, és ha a buliban a csajt is vállaltad, vigyázz, mert lehet, hogy a pasián a váll altat. Rómában a teknős béka alakzat vált be a legjobban. Érzed, hogy hülye a társadalom, mert mindenki azt a WC főkét választja, aminek sárga a kilincse, nem pedig aminek belül nincs levizelve a pereme. 10 millió Soros Bérend, szabadkőműves, hová lett Kövér László Bajsza országa vagyunk, ahol lehetsz migráns simiző, meg Kolos után szabadon Viktoriánus nyaló. És hogy mi van a teknősökkel? Ezek vagyunk mi. Mert 5 ujjunk van, azokból is a középső a legszebb. Római jog van, mégis görögös közfelkiáltással döntenek. Vicsorgunk Brüsszel felé, hogy megüzenjük, teknősként igazából nincs is fogunk. És ha gebasz van, inkább csak visszabújjunk a páncélunkba. Figyeljetek inkább egymásra, soha többé ne politizáljatok, amíg teszitek, a propaganda hatott, és a Fidesz nagyik imája meghallgattatott, belőled is hülyét akarnak csinálni, nem pedig szabadot. Ne engedjetek magatokból, mert különben 10 millió proli politikus országa leszünk.